kettőben már sok volt neki. De jó, hogy az a faszom kapucni benne volt végig. Ez meg Turi! Hagymát kihozott valaki? Nálam van. Állítólag. Alá kellett. Most sem motor adta föl, hanem a váltó. A váltója ez egy rakat. Szar. Csak tartja valami. A füstölt az előbb is. Elakadjon valami. Nem jön a gáz, kihúzza! Forszához. Azt a fiadat.